Az meg maxim meghaltam. Másik is lovos. De ez verik otthon, bassz meg! Úristen, geci, de felbasz ez a játék. Nem, ennek tudja, hogy meg ezt tudja, hogy nem szeretik amúgy. Ez biztos, hogy bullingolják. Bedeguz, megkérdezhetem, hogy te mi a faszomat csinálsz bónak? Hallod, a csávó bazd meg, az nem itt nézi a spont, nem a CT-t nézi AWP-vel bazd meg, hanem kilövi az ablakot, majd rám ránt bazd meg, úgyhogy nem láthat falon keresztül. A rohadt kurva anyádat megbasznám bazd meg, aki csalgeci, Silver 1-be. De nem érted bazd meg, hogy mindjárt kijumpolott, azt ide fogja, ide lejön, és nem plantelni fog, hanem ide beszkópolni. Figyeld, megtartja. Hol a kurva anyámban van? Te faszapot, láttad, hogy már ide tart? Itt a kibaszott bomba, és nem plantelne a csaló geci kurva anyját.